zenét. Miu újság, itt a cicuskád. Nem, még nem alszom, még ébren álmodozom. Hogy mire, azt neked tudnod kell. Hát persze, hogy vártam, hogy te hívd fel, hogy itt vagy, újra velem könnyebben képzelem így. Elszült szemed villog a sötétben, a karmod visszahúzva egészen, amíg a bajszod csiklandoz kellemesen, végig egy szót se szólsz, csak dorombolsz, simogatsz szerelmesen. Miu újság.